Szép napot! Itt vagyunk a felújított Ferenciek terén, az Ibolyában, és én nagyon szeretem ezt a helyet, és rengeteget járok és jártam ide. Felújított Ferenciek terén. A felújított Ferenciek terén vagyunk, nagyon szép a Ferenciek. Ide lehet találni, nem kell labirintuson keresztül menni. Az árak nagyjából olyan középkategóriásak, egy espresso 2,80, egy korsó sör pedig 4,90 forint. Valamivel olcsóbb, mint a csendes. Igen. De nem olyan nagyon olcsó, csak egy kicsit olcsó. Zene! Zene. Most éppen amúgy jó, de előbb ment Miley Cyrusnak a Wrecking Ball című szám. Utána meg valami másik nagyon mainstream dolog, és akkor kicsit ideges volt. Thrift Shop, vagy Can't Hold Us, vagy valamelyik. Can't Hold Us. Can't Hold Us, igen. És alapvetően nem azokon a ezekkel rossz zene, hanem csak nem bírom már ennyiszer meghallgatni. Ezzel néha tök egyet tudok érteni, mivel az öcsém, nagyon szeretem, de napjában 50-szer meghallgatja a Macklemore 3 számát. És a könyökömön jön ki. Nem bírom. Hangulat. Hangulat. Retro. Ilyen 70-es, 80-as évek hangulata van az egész helynek, ilyen plakátok vannak benne, ilyen berendezési tárgyak vannak benne, ilyenek a lámpák, ilyenek a székek. Lampák. Kétszintes a hely, mi most az emeleten vagyunk, van egy földszint. A földszinten van a bárpult és a kiszolgáló személyzet, az emeleten pedig a WC, ami szintén elég menő. Azt tényleg mondom, majd lesz valami királyképp róla. Népszerűség. Népszerű. A hely népszerű, igen. Mármint... De nem túl zsúfolt. Szóval most például nem vagyunk nagyon sokan, mondjuk eléggé, hát 11 óra van. Igen. Nem abban az idősávban vagyunk, hogy túl zsúfoltnak kéne lenni. Viszont ez tipikusan egy olyan hely, ahol én mindig összefutok valami ismerőssel. Most is 4 osztálytársammal összefutottam a földszinten. Puszilom őket, hogyha nézik a videót. Én is. Van wifi. Juni, menjünk oda! Nem tudjuk a jelszót, de nyilván nem lehet kérni. Igen. És te olyan sütő vagy, hogy ez olyan blogra. A kiszolgálás gyors, kedves, néha tudnak a pincérek bunkók lenni. Nekem én ezt így tapasztalatból tudom, hogy néha ez van, de általában nagyon kedves. Viti kapott egy puszit. Ez egy mandulás forró fehérje. Alias puszi. Valamilyen macchiato, nem értek hozzá, de finom. Láttam macchiato, de finom. Tartom el jó sok cukrot. Elrontottad? De. Elrontottad. Határozottan elrontottad. 3 szempont szerint pontozunk: elhelyezkedés, árak és hangulat. Így van. Kezdem én? Kezdem. Oké. Elhelyezkedésre adok egy 8-ast, elég jó helyen van. Én is egy erős 8-as adok az elhelyezkedésre. Abszolút király, és most már fel van újítva a Ferenciek tere. Barom jól néz ki. Árakra 6-ot adok, vagy 7-et. 7-et. Mert olyan átlagárban vannak igazából a dolgok egy kávézóhoz képest. Én szerintem a csendesnél 4-et adtam az árakra. Én 5-öt. Akkor itt most én 6-ot adok. Oké. Ez inkább egy olyan hely, ahova szívesen beülök már minden másnap. Igen. És iszom egy kávét, vagy valami ilyesmi. És hangulat? Hangulatra. Nekem valamivel kevesebb, mint a csendes, de még mindig nagyon király. Igen. Úgyhogy mondjuk adnék egy 8. Hangulatra én egy 8-ast adok szintén, mert jó hely és szeretem nagyon. Nincs számológépünk, úgyhogy nem fogjuk kiszámolni a szeretletet. Do the math. Valami úgy folytat. És szép napot, és várjuk a javaslatokat, hogy hová menjünk legközelebb. Click on the links below.